Veganuár 29. nap, ma egy raviolit fogunk ebédelni, én mindig azt gondoltam, hogy ezt olyan bonyolult elkészíteni, pedig nem is, úgyhogy mutatom. Kezdjük a tésztával, 110 g Safi Free csökkentett rosttartalmú kenyérlisztkeverékhez adtam 80 g vizet, amiben 10 g 100% citromlevet kevertem el. 10 percet pihentettem a tésztát, amíg elkészült a töltelék. 30 g főtrépát raktam az aprítógépbe, hozzáöntöttem 50 g zabtejszínt, 5 g sörélesztőpeher, borsot, fokhagymagranulátumot, egy kevés őrölt szerecsendiót és egy marék fagyasztott spenótot kiolvasztva. Összeaprítottam, közben meg is pihent a tészta, amit jó vékonyra nyújtottam, nagyon egyszerű vele dolgozni. Ilyen nagyméretű szíveket szaggattam, a felére rakosgattam a tölteléket, ráhajtottam az üres részt, a kezem segítségével egy picit összenyomkodtam őket, majd egy villával raviolira formáztam. Forrásban lévő sós vízbe dobáltam őket, és 3-4 perc alatt el is készültek. Tálaláshoz pirítottam egy kevés gombát, holnap pedig egy húsmentes fasírtot mutatok vegán, retro borsó főzelékkel.